szeretettel köszöntöm Önöket, és borzasztó boldog vagyok, hogy ilyen sokan eljöttek ebből a csúnyának induló időben, de én azt gondolom, hogy aki ma itt van, az nagyon jól fogja érezni magát, legalábbis bízunk benne, és drukkolunk Önökért. Amit szeretnék mondani, hogy a 13 éves Erkel Opera Stúdió idején egy rendhagyó módon egy magyar zeneszerző művét mutatja be. Petőfi Sándor János Vitéz című elbeszélő költeményéből Bakonyi Gábor szeretett volna egy zenés színdarabot írni, ezért felkérte Heltai Jellőt a versek, a dalszövegek megírására, és Kacsó Pokráncot a zenemek komponálására. A darabot 1904-ben mutatták be először Magyarországon, majd rögtön a premier után 164 alkalommal játszották teltházzal előtt. A darab népszerűsége ma is örök. A Magyar Állami Operaház és számos vidéki színház is rendszeresen műsorára tűzi. Petőfi 200 évfordulóhoz kapcsolódva ezért úgy gondoltuk, hogy az Opera Stúdió is részt vesz a magyar kultúra népszerűsítésében és bemutatja Kacsó Pongrácz János Vitéz című daljátékát. A mi előadásunkon több olyan szólista is fellép, aki a Magyar Állami Operaház énakkarinő része. Nagyon örülünk, hogy csatlakoztak a produkcióhoz, és együtt tudunk alkotni. A szereplőkről János Vitéz, Matyó Mário fogja játszani, Iluska Mitraska, Rebeka Astrid, Bagó Tarnai Dávid, Strázsamester Pásztor Péter, Mostoha Bagosi Orsolya, Királylány Szarvas Tünde, Király Sebestyén Pál, Bartoló Rataj Bruno, Csősz, Baraskó Levente Zoltán, a lányok, tündérek, Boros Petra, Koren Karcu Tímea, László Anna, Ludányi Melinda, Ludányi Katinka, Módis Dóra, Tavaszi Tímea. Zenei felkészítő tanár és zongorán közreműködik Mezei Pál. Felkészítette a darabot, rendezte, írta, varta és betanította Szabó Szilágyi Éva tanárnő. A produkciót támogatja az Erkel Gyula Zeneiskola Alapítvány, és köszönjük a reklámozást az újpest.hu, illetve a petőfi.hu weboldalaknak. Én azt kívánom, hogy mindenki nagyon jól szórakozzon. Egy rövid információ, hogy egy szünetünk lesz, egy rövid szünet egyszer, illetve azt szeretném kérni, hogy majd az előadás után kapcsolják be a mobiltelefonjaikat. Addig meg jó lesz, ha ki. Jó szórakozást kívánok! Indulunk a csatába, de ne legyen ám sok sírás, rívás. Jól
honnan jött? Százsemester uramnak a lással jelentem, ígból én padó ebből a faluból. Ha engem fölvesz, jobb huszárja nem lesz. Ilyen részeges fajta nem kell, de mondd, szeretőd van-e? Hiszen ha volna, nem volnék most berúgva. Más szeret, akit én szeretek. Azért is hiszem, hogy felejtsek. Na, vegyük be ezt a szomorú legényt, de aztán meglássam, hogy akár csak egyszer is inni merészelj. Inni merészelni? Én? Hát itt csapjon belém a vénkő, ha még egyszer iszom. Vigyázz! Sorakozol! Tisztelek! Várjuk már látni gyönyörű hajadat és nátszál termetedet.
Mit lármáztok itt a portám előtt? Takaradjatok innen egy gyorsan! Lejjebb a hanggal, mert kirázom belőled a lelket. A lányodat kürkít, meg hord vissza a veled. Jó van már, küldöm lelkem gyémántom, csak előbb rámás csizmát adok a lábár meg. Sejem kendőt a fejére, no meg poszomántos rokolyát a derekára. Juskám, Gerlicém, merre vagy? Megjöttéted a királyfi? Gyere csak! Vas te fattyú! Drága leányom, nagy dicsőség vár rád. Küldd a pántikát zászlókra, hogy a csatában az vezessen majd bennünket. Királya, tegedem királya.
Semmi keresni valódét? Adjon Isten, öreg anyám! Szent Gergely doktor őrize meg hegyelmedet a bőrvétől, vízi betegségtől, csúszól, sömörtől, derékfájástól, a jó fészkes fenebe fenétől. Nem akarsz kikezdeni te, senki házért. Hát nem ott találtuk a kukorica földön? Sosem meg tisztességes embernek a lányára fáj a fogad. Bele ne avatkozzék a dolgomba, na a csúf! Vasorrúpába. Oh, ezt meg még nekem mondani? Hord el magad, vagy esküszöm, a lányon töltöm ki a bosszúmat? Ha a lánynak baj esik, a torkodon járom el a kárai kettőst, meg érted? Na, Istennek ajánlom. Jól! Segítség! Valaki megöl! Jól! Segítség! Ha nagyon felfel a... Jól, valaki! Kelmed a szomszéd asszony, miért mi olyan kezdve? Oh, végre valaki! Jól, adjon be! A lelket is kirázta belőlem. Megölt! Majdnem megölt! Az az istentelen fattyú! Az a kukorica János! Ugye jóval kezdett? Mert én bosszút állok, elmarom innen úgy a faluval, mint a soha nem létezett volna! Szépen, nem akarni nekem egy jó szolgálatot tenni? Egy zsár búza. Egy zsár búza nem kis dolog. Figyelj! Kihagytuk azt a rongyáltuk azokra a ruhát most. Az ott majd a hangjával oda csalogatja azt az istentelen facsút. Aztán, amíg az ott addig el van, valók behajtja a Jancsinyáját a tilosba, vagy lármát csak, az majd ad nekik a szolgabíró. Na, megyek is kihagytuk azt a semmire kellőt, aztán maga meg jól vigyázzok! Ne! Oda mind a patakra! Aztán a leskére nekem kész legyen mindenki, olyan legyen, mint a hagyolat, különben vacsorát se kapsz! Te! Istenben, te pokol vagy! Thank you.
te Miluskám, hogy meghallottam az énekedet. Van sok mosni való? Van sok, enyém is, mostohám is, de talán meg lesz estére. De azért kicsit kijöhetsz áll a patakból. Hát, ha mostohám meglát ember. Ne félj! Milyen szép lánynak, nincs mitől félnie. Jaj, nem mondom, mert ilyet egy szegény árvának. Hisz magam is árva vagyok, mi vagyunk a falu árvái. De lesz majd jobb sorom is. Elmegyek fát vágni, kapálni, és akkor lesz. És ha jobb soron lesz, akkor mihez kezd? Hát, feleséget keresek. Azt veszem el, akit szeretnék. Drága Illuskám, adj egy csókot foglalónak. Ó, adok én, de előtt korolyázik nekem egy szép nótát. Jaj, babám, nem lehet ám itt ennyi ideig vesztegelnem? Hát Tiruska megy anyám. Aztán lesz éjszakadás földindulás. Éjjel bele, kimenünk! Hol van az a hétlátó? Á, itt vagy te lókötő. Éj, szomszédasszony. A lányát ölelgeti az a gazember, és közben a nyáj tilosban jár. Lelegeli az egész vetést. Hát, megcsíptünk végre, Kukorica János. Hajna, neked a szolgabíró! Jancsi, igaz ez? Ha igaz? Thank you.
Oh!
és pipát is. A törő császár egyenesen felé megy egy hatalmas a király útiken, utána az első század, utána a második, utána a harmadik. Hölgyeim! A franciáknak nem lehet vereségük! A franciáknak győzniük kell! Férfit keresel? Hát igen. Így velem együtt sincs. Segítsen, doktor! A koronában! A koronában! A koronában! Jöjjön be csak! Egy férfit mégis fognak itt találni. Egyen! Magyarok vagyunk, huszárok vagyunk. És mit keresnek ebben a szerencsétlen országban? Törököt, gyöngyöm. Törököt. Eleven törököt. De merre a francia király? Hallottuk, hogy veszedelemben sodorta az országát a török császár. Igen, itt vagyok. Jöttünk, hogy megvédjük a bajtót. Jaj, édesfiam. Jaj, hát, mit történtek? Itt a török, nekem már semmi nem maradt, itt ez a kis palota. Na, és... De mondd csak, édesfiam, mi a neve? Az én nevem Kukorica Jancsi. És honnan jött? Az én hazám, Magyarország, a gyönyörű Alföld. Magyarország? Alföld? Sohasem arról. És mi hozott téged ide erről a vidékről, amit... Hát, amit mi is. Jöttünk szerencsét próbálni. De emberek, nyakunk van a török, gyerünk! Aztán fizetted a felség, kinek egy meszely volt. Come.
Thank you.
Varsóvia, annyi szány! Egy szövetségesen is cserélve, szegény király hírva, szegény király, szegény király, Yeah.
francia királynak. Felség? Lajos. Való a falu. Üzenetet hoztál hazulról, ugye? Igen, hoztam volna. Ugye Iluskámtól? Igen, őtőle, azaz őróla. Hogy van? Mit üzen az ő Jancsiának? Semmit sem üzen. Semmit sem üzen? Nem tud az már senkinek sem üzenni Jancsi. Mikor elmentél a faluban, a gonosz mostohája csak verte, gyötörte. Nem bírta. És aztán... Még az utolsó szavával is téged hívott, Jancsi. Azért jöttem, hogy ezt elmondjam, és hogy átadjam ezt. Thank you.
vitéz, olyan ura emberek vagytok ti, magyarok. Ha már nem kell az országos leányom, két zsák aranyat fogod, de érték a pokolban is. Jancsi, veled vagyok. Ikik sírjában nem feledjük. Iruskát, hadd keressük együtt. Kezdjük hát együtt ezt a nagy utat. A jó Isten megáldja magukat. Szárnyom volna.
hazamennél. Akkor meg minek tettük meg ezt a hosszú utat? Inkább maradtam volna francia hodban, ahol megvigasztalt volna egy szép francia dáma. Hát neked is van vállat. Te sírsz. Tudd meg, Jancsi, szeretem a violádat! Akkorka voltam, mint az ötlet, már ott kújtorogtam Iluskáit ablak alatt. Azért is jöttem, hogy elmondjam neki. Iluskám, drága Gerlicém, elhoztam neked Jancsit, a szeretőre. Öleljétek meg egymást. Aztán elfordultam volna, és titokban megtöröltem volna két szemet. Aj, babújjára. Ahó! Ki az? Maga emberi meghallgatva gondolta. Tézd, Dalia, jó Isten áldjon meg! Hát ki vagy te, aki ezen az Isten verte vidéken jársz? Én a világvándora vagyok. Megyek a halál országába. Visszahozom onnan megholt szeretőmet. Jaj, lelkem, nagyon rossz helyen jársz. Ez a hely a gonosz szellemek országa. Ez itt a hét sötét bűntava. Kémköves láng csap ki belőle minden éjszaka, és elpuszti minden élőré. Az ördögbe is, Jancsi! Nem vagyok én szalonna, hogy megfüstöljenek! Már pedig én azt mondom, hogy nem mozdulunk-e tapot a csapra. És ha látom, vitéz ember vagy, te nem fél semmitől. Gyertek velem! Tündérlányom mindig ilyen lovagról állom. Gyertek, gyertek! Mert amikor a holdat óra veti fényét, halál fiai vagytok. Menjünk innen, Jancsi! Érzel már azt a fele gyufaszokot! Hát, Jancsi, nézd! Ne hallgassad az ostoba hangra! Mert amíg egy percig itt vesztegelsz, halál fia vagy! Mert ez a halál tava! Vigyázz, János vitéz! Az élet tava előtt állsz! Az élet tava? Te átkozott boszorkány! Most ismerek rád! Elkergettél hazudról, megölted Iluskámat. És most el akarsz csalni az élet a hátul? Mit tegyek vele? Izgalom! Kegyelem! Hegyek, völgyek! Írja meg a föld alattad, és kegyelem örökre! Jancsi érkezett el Bartokhoz, hogy visszakérje tőled azt, amit elraboltak tőle a gonosz hatalmak, Iluska életét. Thank you.
nyitvánbőrömt, amire megtaláltalak. Sose hagyjuk el egymást többé. És most itt maradsz velem Tündérországban. Te leszel a tündér király. Gyertek, hűséges tündéreim, ne féljetek! Ő az én jegyesem. És ha úgy akarja, királlyá avatjuk. Aki egyszer elérte ezt az országot, itt maradhat, amit csak akar. De tudd meg, ha szívedben vágy ébred, hogy elmenj innen, akkor egész Tündérország elsüllyed, és soha vissza nem térhetsz. Hová vágyak hozzá, ha mellette lehet. Akkor a tündéreim vezessük királyokat a palotára. Bíróság, nem egyedül értem el ide. Ő kísérőmet megtesszük miniszternek. És kiválasztunk neki egy szép tündér a szemcsében. Jó lesz, Bambó? Nem lesz jó, Jancsi. Nem maradok én. Haza akarok menni. Igazad van, Tudás. Mit is kezdenél te itt? Más boldogságának az árnyékában. De útravalónak fogad-e azt az erszény, vagy két erszény aranyat? Köszönöm, fajtársam. Akkor Isten veletek. Akkor a tündéreim, kezdjük az ünnepséget. Oh,
Isten veletek! A puszta visszahívja az ő fiát!